Szervusz Nászai Béla, egytőnyes tandempilóta vagyok. Szervusz Lajos, köszöntelek itt a Siófoki Liti repülőtéren magam és a Rava.hu nevében. Honnan érkeztél hozzánk? Törtel. Az valahol Cegléd és Szolnok között van, ugye valahol? Igen. Kisasszony? Valami alkalom? Vagy egy vasárnap délutáni elfoglaltság? Vasárnap Ki szeretnél délután. próbálni? Igen. Egy állam válik valóra? Igen. A papát elviszem ugrani, mit szólsz hozzá? Már régóta ki szerettem volna próbálni. Figyelj, nem kellett volna rá 32 évet várni, de a következőre biztosan nem kell annyit. Akkor már nagyon öreg leszek szerintem, és nem fogok tandemet ugrani. Meg volt a felkészítés, mosolygás, homorítás, és a végén felhúzzuk a Lábat. mind a kettőt, jó? Mind a kettőt, persze. A földön nem lábunkat. bírtam kettőt Nagyszerű. fölhúzni. Összecsatoltunk, egy szív, egy dobbanás, minden úgy történik az ugrás során, hogy te szeretnéd, Jó. és hogy én akarom. Oké. Ez fontos. Oké. Nem túléljük. Megéljük minden pillanatát. 220 km/h sebességgel történő zuhanás 50-55 másodpercen keresztül. Ezt tudom ígérni. Hogy tetszik? Remek. Csapjunk bele? Csapjunk bele. Csapjunk bele. Nem tanyasi, hanem háztáji tejföl. Igen. És a Lehel piacon lehet venni, és én megkeresem, esküszöm. Jó, rendben. Shed a smoke, broken and tell commiserating so hard to let go. And I'm your back scratching every entry candidate. I hope you never know how hard it is to wait. Hey, beautiful, I seen you coming. Oh no, you don't. Walk away from it. 3200 méterre vagyunk, 3 percet ugrás sportról. Lajos, hogy érdemes? Nagyon jó. Nagyon jó. Igen. Igen. Igen, kár. Now you're adrift in a sea of lights, a foolish villain in an endless chapter. The demons riding behind your eyes, a simple shadow we can fight together. I'll never walk away. Tear down the walls that will surround. Cry out above the violent sound. Show me a bleeding heart still pounds. If we stand together, we will be unbroken. We carry forward into the night the strength of innocence and children's laughter, and army standing for what is right. We'll fall like angels if we lose what matters. I will not walk away. Tear down the walls that will surround. Cry out above the violent sound. Show me a bleeding heart still pounds. If we stand together, we will be unbroken. Lajoskám, édesapám! Hát előre is boldog szülinapot! Gratulálok, megcsináltad! Szenzációsan jól nyomtad, jó a feje, köztünk a helye! Köszönöm. Hogy tetszett? Nagyon jó volt. Királyság. Ennek nagyon örülök. Van egy kis dolgunk, azt elrendezzük, jövünk vissza, nem menjetek sehová. Zene! Oké. They don't seem to know your name. Does it really matter?
shed a tear for you. It didn't seem to waste no time to fill your locker. They don't give a second thought to you. Oh, things have got to change. I'm sorry that I never said how much you had really meant. It's hard to say, but now you. Hogy tetszett? Nagyon jó volt, csak elszívült. Nem csinálunk több ilyet. Milyen magasan vagyunk, Lajos? 1500 méter. 1500 méter, pontosan! So does it really matter? I'm sorry that I never tried to tell you I was on your side. But now you're gone. You're spending all your time alone, 'cause you don't need them. No one can see the pain inside of you. You just wanna say goodbye. You're giving up now. I think the letter says it all. It's not your fault. Oh, things will never change. I'm sorry that I never said how much you had really meant. It's hard to say, but now. És egy szökkenés-bökkenés földetérés. Itt a kör közepén. Állok, hogy ez Attila volt, aki annak idején megénekelte. Köszönöm. Uram, hát gratulálok érted első tandemugrás szépen. alkalmából, Nagyon magam jó és a volt. rava.hu nevében. Ezzel a fenekessel ejtőernyőstek avattalak, mert Köszönöm. nálunk a rava.hu-nál, akinek ejtően nyílik a feje felett, az ejtőernyős. Hogy tetszett? Nagyon jó volt. Melyik Köszönöm része tetszett a szépen. legjobban? A zuhanástól elkezdve a földetérésig, az egész. Hát Minden. ott a forgás az kicsit az. Nem, de amúgy jó volt. Az Tudod- belefér. Tudod, mert nem sokára lesz a 32. születésnapod, tudod, nem kell még 32 évet várni a következőre. Nem, reméljük. Mert addigra én meg Reméljük. már 75 leszek, úgyhogy már nem biztos, hogy velem fogsz tudni ugrani. Gyertek el hozzánk legközelebbig is, Köszönöm. vigyétek el rossz hírünket, mi továbbra is rosszak maradunk. Köszönjük szépen, szevasztok! You just wanna say goodbye.